A rendőrség arra ösztönzi az autósokat és a motorosokat, hogy éljenek a Látni és Látszani kampány kínálta térítésmentes lehetőségekkel, vagyis vizsgáltassák át a járművüket és ellenőriztessék a látásukat. A Látni és Látszani sajtótájékoztatóján vagyunk, mely az Országos Balesetmegelőzési Bizottság és az X-Meditor közös kampánya mai napon kezdődik, és december 10-ig tart. Kövessék figyelemmel, tegyünk a biztonságos közlekedésért. Az ORFK Országos Balesetmegelőzési Bizottság együttműködő partnereivel 4. alkalommal rendezi meg a Látni és Látszani kampányt, amely október 1-én vette kezdetét. Számos szerviz és optika is csatlakozott a kezdeményezéshez. A kampányhoz kapcsolódó mostanra mintegy 100 optikushoz el lehet menni, és ingyenes látásellenőrzést lehet kérni. Illetőleg a kampánynak a másik eleme az a járművek átvizsgálása, amit szintén a kampány időszaka alatt egészen december 10-ig, október 1-től térítésmentesen lehet igényelni, kérni, de csak a kampányhoz csatlakozott szervizekben lehet. Jelen pillanatban mintegy 200 szerviz csatlakozott a kezdeményezésünkhöz. A közúti közlekedés résztvevői a biztonságos közlekedéshez szükséges információk túlnyomó többségét, mintegy 90%-át látás útján szerzik meg. Éppen ezért fontos, hogy megfelelően lásson az autós vagy a motoros. Immáron 4 éve kapcsolódtunk az akcióhoz, a Látni és Látszani kampányhoz, mert fontosnak tartjuk felhívni a figyelmet arra, hogy az autóvezetők rendszeresen ellenőrzessék látásukat. Ideális esetben évente el kellene menni optikushoz, ahol megnézik, hogy a korábbi viselt szemüveg megfelelő dioptriájú-e, és esetleg kell egy új dioptriával újat készíteni. Az autónk tele van biztonságos eszközökkel, biztonsági berendezésekkel, ami mind segíti az autóvezetőt. De ha az autóvezetőnek nincs jó látása, akkor ezek az eszközök nem segítenek eleget, tehát nagy a balesetveszély. Kis Norbert kétszeres Európa-bajnok kamionversenyző is népszerűsíti az Országos Balesetmegelőzési Bizottság kampányát. Hívő vagyok én is a biztonságos közlekedésnek, persze szerencsés vagyok, mert ugye autóversenyzőként azért kiélhetem mindenféle gyorshajtási hajlamomat ugye a versenypályán. De ennek ellenére ugye a biztonságos közlekedést nagyon fontosnak tartom, és nagyon fontos részének tartom a biztonságos közlekedésnek ezt a két gondolatát, a látnit és a látszanit is, hiszen én is most már ugye több mint 10 éve van jogosítványom, és nagyon sokszor kerültem ez az idő alatt olyan helyzetbe, amikor ez nagyon sokat számított, és a közvetlen környezetemben is találkoztam emberekkel és barátaimmal, akikről kiderült, hogy nem látnak jól, emiatt nagyon-nagyon fontos a látásellenőrzés tényleg mindenkinek, hogy biztosak legyenek ők is abban, hogy jól látnak. A kampány második részében novembertől a rendőrség a forgalomban résztvevő járművek világítását, valamint az álló járművek kivilágítására vonatkozó rendelkezések megtartását ellenőrzik kiemelten. Egy kis odafigyeléssel a baj megelőzhető. Fontos a látás és a láthatóság. Mindezek nélkül a közlekedés is veszélyes. Ellenőriztesse térítésmentesen látását és gépjárműve világítását. www.látniéslátszani.hu készült az ORFK OB